Sziasztok! Hello! Hello! Szia, vagyok! Szia, Zoli! Hello! Jaj, ezt kivehetem? Bocsi? Ide leteszem, jó? Okay. Ebbe szabad inni? Persze, neked tudod. Ja, köszi. Szép pohár. Na. Hova kell? Tényleg? De rátok is nézhetek? Persze. Ja, jó. Bocs. Na. Ja, amúgy azt nekem a nővérem választotta nekem. Ja. Olyan érdekes ez. Anyukáméknak az utolsó percig azt mondták, hogy én fiúnak fogok megszületni. Tehát ők így is voltak apukámmal berendezkedve, hogy én majd fiúnak fogok megszületni. Hát aztán jött a meglepő, mikor kibújtam, hogy hát ez kislány. Hát apukám nem örült nekem. Ő alkoholista volt, kőkeményem. 9 éves voltam, amikor felakasztotta magát, de nekünk az utolsó percünk az úgy nézett ki, hogy mi menekültünk. Tehát nálunk mindennaposak voltak, hogy így agyba főbeverte anyát, hol nadrágszíjjal, kézzel, konyhakéssel. Én nem szeretem így felhozni a múltat, anyukámnak csak édesapám volt. Tehát ez nálunk tabu téma. Tehát nem volt egy egyszerű, nem hiába lett nekem ez a leukémia is, születésemtől fogva, meg is mondta nekem professzorasszonyom. Nekem az volt a szerencsém, hogy ez így későn jött ki. 25 évvel ezelőtt ez a betegség ez gyógyíthatatlan volt. Bele is haltam volna kiskoromba, tehát én csak nyertem. Én nem egy olyan családban nőttem fel, hogy feladjuk, tehát nekem nagyon sok daganatos volt. Anyukám részéről is, apukám részéről is. Nagymamánk 3-szor győzte le a merrákot. Mire sajnos 4-ére már elvitte. Tehát minket nem egy ilyen fából faragtak, én ennél tökösebb csaj vagyok. Én mindig azt szoktam mondani, hogy azokat a betegeket győzi le, akik már feladják. Tehát van az a pont, mikor már olyan fájdalmaik vannak, hogy azt mondják, hogy nem feladom. Mert már nem akar teher lenni. Tehát bocsánat, bennem is volt egy olyan, amikor kiderült az agydaganatom, hogy úristen, tehát nem tudom, felakasztom magam, mint apa. Mert már nem akarok teher lenni. Se anyukámnak, se nővéreméknek, mert jobb lesz nekik. Fájni fog nekik, hogy meghaltam, de majd feldolgozzák. Aztán mindig azt mondom, hogy van valami, tehát nem szabad feladni, mert minden rossz után jönni fog egy jó. Lehet, hogy sorozatban kapsz akkora pofonokat, hogy azt mondod, nem állsz fel a földről, de akkor is felállsz. Tehát én lassan 33 éves vagyok, eddig csak pofonokat kaptam az élettől, de ott van bennem is a remény, hogy egyszer nekem is el fog jönni az a nap, mikor azt mondják, hogy igen, meggyógyultál, aztán így besétál a szőkeherceg fehér lovon. Meg kell tanulni szeretni a betegséget, mert ha gyűlölöd, akkor annál erősebb lesz és eluralkodik rajtad. Ezek a betegségek, ezek ebből táplálkoznak, a lelkünkből, tehát
Minél jobban lelkibeteg vagy, annál jobban elburjázik a testben. Én tudom, én az agydaganatot bevonzottam saját magam. Anyukám húgának tüdődaganata volt, neki itt volt a 2 kisfia. És mindig azt mondtam, hogy miért nem inkább én, akinek se kutyája, se macskája. 3 évre rá megérkezett az agydaganatom. Mondta, hogy hello, itt vagyok, kértél, megérkeztem, tehát ezek lelkileg jönnek ezek a dolgok. És hogyha elfogadod, és megtanulsz vele együtt élni, és így pozitívan állsz hozzá, akkor jó, hát most éppen be van durrabva az agydaganatom, decemberben tudom meg milyen állapotban van. Ugye tegnap szóltak MR-en, hogy december 5-re lesz meg az eredmény. Tudom, hát lehet, hogy azt mondják, hogy kemó. Mondtam, nem baj, letoljuk. Jó kis kerek fejem van, kopaszon is szép leszek, ennyi. Én az első perctől kezdve így álltam hozzá. Hát sok nőt ugye megvisel, hogyha elveszíti a haját például. Mert a mai világban a nőiességet a hosszú hajjal kötik össze, és ez egy nagyon rossz dolog. Én az első 3 évemet szerintem egy nagyon rossz párkapcsolatba kerültem, és hát ő például nem engedte meg, hogy levágassam a hajam. Annak ellenére, hogy foltokban ki volt hullva, de így hosszú hajjal kellett szenvedni. Szakítottam vele, az volt az első, hogy levágattam. És azóta egy ilyen vagán karakáncsal lett belőlem. Mindenki meglepődött, hogy úristen, ez te vagy? Te a kis szerény, aki nem szól vissza? Már most igen. És megtanultam, hogy nem szabad hagyni magát elnyomni az embernek, mert ez rátelepszik a lelkedre, és rettenetesen megbetegíti a tested. Már aznap volt jelentkező, hogy lenne a párom. És tudom, hogy a fenekem ki lenne nyalva igazából, tehát egy nagyon tisztelettudó rendes srác. Neki, hát ő is az édesanyját elveszítette daganatos betegségben, tehát tudná, hogy mit vállal, de lassan 2 éve, hogy a volt párom engem annyira megtört, hogy így nem tudok. Tehát nem tudok senki felé nyitni ezen a téren. Jézusom, de hülye vagyok, a muffin meg kint hagytam. Jaj, bocsánat. Ups, ezt viszem. Én eltaszítottam magamtól mindenkit, tehát nem tudok senki felé nyitni ezen a téren, hogy így kapcsolati téren, de majd egyszer jön valaki, aki ezt feloldja, ezt is úgy próbálom feldolgozni, hogy most ő vár rám. Csokismegyes muffin, hoztam nektek egy kis kóstolt, ez a kedvenc sütim ségedre. Kérsz? Ja. Ízlik? Jó? Tök jó. Bocs, kabátot azt levehetem? Nem. Ja, jó. Ilyen vicces fiú vagy. Na jó, egyet én is megkóstolok. Volt ez a hölgy. Mondta, hogy képzeljem el a daganatot. Képzeljem magam elé. Mondtam neki ezt most így, hogy? Hogy küldjem el ezt a szemétládó kis csomót, amik ott bennem vannak, vagy ezt most hogy gondolod? És mondta, hogy nem. Neki nem lehetett gyermeke. 28 évesen ki kellett pakolni daganat miatt, és neki akkor kezdődtek ezek a dolgok, és ő például egy gyermekképében jelentette meg a daganatát.
Mondtam, hogy hát én ezt nem tudom, és akkor mondta, hogy ja, akkor pár napot gondolkodj el, hogy neked ki. Nekem nagyon fura volt, mert az egyik, tehát nem tudtam aludni a kórházban, és az egyik este így elaludtam. És az álmomban jött egy ilyen hatalmas nagy sötét alak, aki hozzávágott a falhoz. Tehát arra szaladtak be a nővérkék, hogy én igazából sikítottok az ágyban, és mondtam, hogy na most láttam. Találkoztam vele. Eljött az álmomba. És én nekem azóta van ez a kép. Bocsánat, kaphatok egy kis vizet? Köszi. Tehát úgy képzelem el, hogy egy ilyen, hogy egy ilyen igazi kőkemény tökös pasi. Ilyen hatalmas, magas, fekete hajú, fekete szemű, atomdurva arcéllel rendelkező 2 méteres nagy bengának képzelem el, köszönöm, aki azért jött az életemben, hogy elcseszem mindent. Tehát igazából a Hujber Ferinek az egyéniségét gyúrnám össze, nem tudom kinek a külsejével. Szép karakteres férfi arc, mondjuk a Csányi Sándor például. Jó, hát a Hujber Feri az egy ilyen nagyon bolond, nagyon szókimondó, nagyon tökös pasi. Hogy a való életben milyen, azt nem tudom. Mondjuk azért neki voltak elég durva posztjai, mielőtt ő így kiment Kanadába. Tehát az jött le, hogy ő nekem egy ilyen, odamondó, odaverő típus. Tehát ez a falhoz vágós, hogy addig üt, amíg bele nem zöldült kékűz feketűz. Tehát hát én így képzeltem el a betegséget. Hang megy, kép megy. Tessék. Amúgy tudom, hogy tiszta dilisen hangzik, ne haragudj rám. Én nem vagyok skizofrén, de muszáj, mert ha csak így a semmibe beszélsz, hát akkor jó, hát beszélsz a daganathoz. De hogy ez a daganat, hogy így nem tudod elképzelni. Jó, látsz róla, felmész a netre. Látod ezeket a mocsok kis gócokat. De hát a leukémiáról ugye, hát most elképzelsz egy fehérvérsejtet, hogy az hirtelen egyből lesz 10 millió, nekem az mókás volt. És nekem tényleg ez vált be, amit mondott, tehát ez hihetetlen volt ő nekem, hát tényleg lelkileg, nagyon sokat. Olyan szinten megerősített engem ez alatt, majdnem 2 hónap alatt, hogy úgy jöttem ki, hogy a családom rám se ismert, hogy mondták, hogy úristen, ki vagy te? És mondta a nővérem, hogy ki jöttél, de hol a húgom? És mondtam nekik, hogy hát itt vagyok. Én mindig erős jellem voltam, de hát párkapcsolatokban mindig alárendelt szerepet játszottam, tehát hogy így annyira meg akartam felelni, hogy elnyomtak, ha azt akarták. Hosszú volt a hajam, ha azt akarták, rövid volt, ha azt akarták, nőiesen öltözködtem, ha azt akarták, úgy néztem ki, mint egy 10 éves kisfiú, tehát úgy öltözködtem. Beleestem ebbe a nagyon rossz kapcsolatba. A vállás aztán ezen nagyon sokat nyomott, olyan szinten le voltam akkor épülve lelkileg, hogy nem hiába rá egy hétre derült ki nekem ez a leukémia is. Meg is mondta
professzorasszonyom, hogy valószínűleg a vállás volt az a pont, ami így berobbantotta a betegséget, ami így meggyújtotta a kanócot. Valószínűleg sztómazsák lesz, meg eltávolítják a méhemet, meg a petefészkeimet ugye az endometriózis miatt. Aztán, ha nem, hát akkor mondtam a édesanyámnak, mégiscsak engedi a jóisten, hogy legyen egy kisbabám. Vagy ha nem, hát akkor oda, hova költözünk, talán ott találom meg azt a férfit, aki vállalja, hogy ezt a sok téglát levontja, amiből ezt a nagy falat felépítette magam köré. Ennek 5 fázisa van végül is, ennek a betegségnek. Sőt, kint külföldön van már 6-os szint, és ez úgy van, hogy van egy ilyen FISH tesztünk. Na, az Magyarországon egy rettenetesen drága teszt, mert hogy azt 5 év után szokták megcsinálni, mert hogy 5 év volt a hivatalos túlélés ezzel a betegséggel. Még 4 évvel ezelőtt, amikor ez nálam kiderült, tehát én 5 évet kaptam. Addig élhetek, addig tervezhetek, tovább nem. De én az elején megmondtam a professzorasszonyomnak, hogy én ebből ki fogok gyógyulni. Tehát én leszek az első beteg a világon, aki gyógyultként beregisztráltak, aztán így nevetett, nagyon imádtam. Csináltak egy ferezist. A ferezisről hallottatok arról, hogy ez micsoda? Nem? Szinten kell tartani a fehér vérsejtszámot, hogy ne kerüljünk át hirtelen akútba, ne kerüljünk át transzplant listára. Ez 5-6 óra hossza ez a folyamat. Beszúrnak egy tűt az egyik karodba, egy másikat egy másikba, de ez sokkal vastagabb, ugye, kitölti szinte az egész vénádat, hogy minél könnyebben így ki tudjon folyni a véred, és akkor kapsz egy ilyen stresszlabdát, azzal pumpálnod kell a véredet, és akkor van egy ilyen hatalmas nagy gép, ami a vörös vérsejtekből ezeket a rossz sejteket így kimossa, hát lényegében olyan, mint egy mosógép, és akkor az a végén összegyűlik egy zacsiba, és annak olyan színe van, mint a margarin. Narancsárgás gusztustalan orvat margarin. És a másik tűbe, a másik karodba pedig megy a megtisztított véred. Nekem olyan magas volt a fehérvérsejtszámom, hogy mondták anyukámnak, hogy én 5-6 ferezis alatt én nem úszom meg a dolgot. És én fogadtam táblacsokiba, hogy ezt nekem elsőre le fogják húzni. Nevetett professzorasszonyom mondta, hogy jól van, hogyha nem sikerül, akkor is megkapja azt a csokit. És mentem le, és mondta, hogy húha, valami nem oké, biztos, hogy fent elszúrták az eredményemet a lányok. Feltelefonáltak, és mondták, hogy de. Tehát ez fejben dől el. Én azt mondtam, hogy elsőre sikerül, és sikerült is, tehát én egy ferezissel megúsztam az 5-6 helyet. Ez a betegség nem csak a véredben, hanem a csontokban is benne van, és úgy van, hogy 1-es, 2-es, 3-as, 4-es, 4-es feles 5-ös szint, megint eltelt 3 hónap, megint szúrták a gerincem csontvelő, és akkor nem akartak hinni a szemüknek. Mondták, hogy az nem létezik, hogy letelt 3 hónap, és eléri a 3-as remissziót, majd hogy nem 4-es remisszióban voltam. Fél év után pedig 5-ös remisszióban volt a betegségem, tehát egy aludt teljesen. Tehát én ezt mondom, hogy ennyit tesz a hozzáállás. Kiakasztottalak teljesen? Mi most zavarban vagy? Jaj, de édes vagy, de hát ne legyél zavarban. Egy elektronikai cégnél dolgoztam a pénzügynél adminisztrátorként, és hát nagyon sok dologban segítettem, és hát addig kellettem, amíg kapták értem a pénzt. Fogalmazunk így, ugye, amíg az állam fizette, aztán áprilisban lett a műtétem, mondtam, hogy hát én visszamennék, és 2 hétre rá találkoztam egy kollégámmal, aki közölte velem, hogy te kis majom, és nem mondtad volna, hogy nem jössz vissza hozzánk, és így felmondtál, én meg így álltam, hogy mi van. Ezt velem miért nem közölték? Aztán, amikor el lehetett menni dolgozni, akkor elmentem helybe egy kis boltba a pénztárosnak, de most, hogy augusztusban elszállt a prolaktin szintem, a doki közölte velem, hogy hát ez szó se lehet róla. Tehát anya nélkül nem mehetek sehova.
Jó, hát hivatalosan sehova sem mehetnék, de hát ő neki meg izomsarrodása van, ő se olyan könnyen mocorog, úgyhogy hát valamikor megszegem ezt a dolgot. És amit egyedül tudok elintézni, azt egyedül intézem el. Úgyhogy most jelenleg otthon. Sajnos. De én bak vagyok. Egy igazi makacs bak. Pszichológus csaj is amikor jött be először hozzám, és én nevetve ültem az ágyon. Aztán én nézett át a szomszéd vaságyon lévő hölgyikére, hogy én most így kaptam valami nyugtatót, hogy valami, hogy így kacarászok, és mondtam neki, most mégis mit kéne csinálnom? Tehát azzal jobb, ha sírsz, vagy hogyha vagdosod az ered, vagy hogyha falba vered a fejed. Én nekem mindig meglepődnek rajtam, nem látszik, hogy beteg vagyok. Én egy ilyen nagypofájú, telipofával, vigyorgó, nagyszájú, röhögcsélős csaj vagyok. Tehát, hogy én nem mondom, hogy nekem ezek a betegségeim vannak, akkor nem hiszik el. Sőt, mikor betfeküdtem a kórházba, akkor anyától először kérdezték, hogy jaj, és mikor lesz a temetés. Szegénykém zokogva jött fel a kórházba. Aztán, amikor mankoztam a lábammal, és így mentem be vele a boltba, akkor így néztek rám, hogy de ilyen jól nézel ki. És mondtam nekik, hogy most mégis mit kéne csinálnom? Zárkozzak be, vagy kössem fel magam, mint apa? Én haragszok is apára, amiért gyenge volt. Eldobta a feleségét, meg eldobta a 2 gyerekét például, tehát nekem vele kapcsolatban nagyon durva érzéseim vannak, hogy így szeretem, meg gyűlölöm. Én ezt az egyet soha nem fogom tudni feldolgozni, mert ő ugye fiút szeretett volna, tehát én kijártam vele focizni, meg pecázni. Tehát én igen, én fiús kislány voltam azért, hogy ő engem elfogadjon. És mégis eldobott. Ezzel, hogy öngyilkos lett. Világéletemben megkérdezték tőlem, hogy mi akarsz lenni. Én mindig azt mondtam, hogy anyuka. Tehát nekem semmi más vágyam nem volt. Én anyuka szerettem volna lenni, és ennek oka van, hogy valamiért én még nem lehettem. Én a hormont kapok nagyon sokat, és valamikor nem tudok tükörben nézni. Hogy így belenézek, és akkor így oké, élek, és ez a fontos, mert tudom, hogy ez a fontos. Bocsánat. Tehát én ez a... Nem hiszem el, bocsánat. Tehát én XS-es méret voltam, tehát ez a vasággyal 45 kg, most a 65-70 között mozgok, és valamikor úgy nézek ki, mint egy kismama konkrétan is. És hihetetlenül fájó belenézni a tükörbe, hogy úgy nézek ki, mint egy kismama, csak nincs gyerek a pociban. Bocsánat, nem sírunk, na. Elég legyen már. Nem hiszem el. Itt bőgök. Bocsánat. Próbálom az embereket arra sarkalni, hogy ne szégyeljék a betegségüket. Hanem erről igenis, hogy nyíltan kell beszélni, mert nagyon sokan nem tudják. Tehát volt, hogy megijedtek tőlem, hogy úristen, fertőzök. És ez hihetetlen brutális. Meg ez a kövér vagyok. Tehát megkaptam, hogy a csaj, akivel a volt párom csalt amúgy 3 évig, hát neki ez volt a mániája.
hogy én egy hárommázsás disznó vagyok, és gusztustalan, és hogy nézek ki, és hogy én nem is vagyok beteg, csak elmebeteg, mert hogy én ezt az egészet csak beképzelem, mert hogy ugye a leukémiások csontvázak, és kopaszak, és én meg dagat vagyok. Hát a gyógyszerektől ugye eleve vizesedem. Tehát a víz kapásból rajtam olyan 6 kilót dob, plusz ugye a hormontabletták az agydaganatra, úgyhogy hát valamikor megtörik az embert egy picit. Aztán kitombolja magát, kibőgi magát, feláll, leporolja magát, megigazítja a koronáját, és azt mondja, bocsánat, de kapjátok be. Nyáron volt egy ilyen posztom. Bejött az egyik csaj a boltba, és mindig mondta, hogy olyan kövér vagy. Kismama vagy? Mondtam neki, igen. Megszállt a Szentlélek. Én fogom megszülni a Krisztust is, meg az Antikrisztust is. Aztán csak így nézett rám. Na, az a csaj, az azóta se köszön nekem. De közben meg bántott, tudod? De nem akartam, hogy a többi vevő lássa ezt. Úgyhogy jól van. Mosolyál fel. Na, ez így ment 2 hónapon keresztül. Aztán mentem fel profasszonyhoz. Nem mosolyog, baj van? Na, beszéljen erről a pszichológus csajszival is, mondom Ginak is. Már, hát nem megbeszéltük, hogy kiadod magadból, de hát pici falu vagyunk. Ha én kitettem Facebookra valamit, ugye, akkor anyukámnak rögtön visszamondták, hogy kitett magáról fényképet, már megint a betegség. Nem, én visszafogom magam. Meg hát nem akarom, hogy anyám csattanjon a dolog. De csak ford bennem, hogy nem hiszem el, hogy egy olyan ember, aki magyarul, bocsánat, hogy így fogalmazok, de fingani nem tud, és nekem itt van ez a sok betegség és bánt és bedurrant az agyam, és kiírtam, hogy igen, ez van, más már a felétől meghalt volna, úgyhogy akinek nem tetszik, az nyalja kisebbre a seggem. Ezt így szó szerint kiírtam. Na aztán kaptam a sok kommentet alá, hogy ne foglalkozzak velük, meg rengeteg ilyen röhögős smiley, meg hogy milyen fasz a csaj vagyok. Fú, tehát nagyon sok ilyen ember van. És annyira sokan tagadják a munkahelyükön is például. És én annól össze is vesztem a titkos Facebook csoportban emiatt 2 lánnyal, mert az egyikük, bocsánat, a Herendi porcelánnál dolgozik nagy gépekkel. Pedig hát ő is 2 éve beteg. Gyerekek, a másik meg óvodába. Mondom neki, gondolkozzál már. Elkapsz valamit a kicsitől. Rajtad kijön durvábban, visszamész dolgozni, a durvább verzióját fogja az a gyerek elkapni. Mondom, nincs bűntudatod? Nem, mert ki fogják rúgni. Hát bármikor kaphatunk egy görcsrohamot. Igazából ön- és közveszélyesek vagyunk, tehát hivatalosan nem vagyunk eltiltva a vezetéstől, de így nem ajánlott. Tehát, hogy én mindig azt szoktam mondani, hogy ha tudom 100%-osan, hogy csak én halok bele, hát akkor belemerek ülni, de hogy miattam bárki meghalljon, lenyomorodjon, elveszítse bárkét, én azért nem vállalok felelősséget. Én az orvosok helyben én némelyik betegnek akkora pofont levernék a faladnál másikat. Hihetetlenül bután állnak hozzá. Tehát nekem is van egy csaj, ideár professzorasszonyomhoz, tehát imádom. Demeter Judit, a világ legjobb hematológusa, egy angyal, egy tündér, és ennek a lánynak nem volt jó, mert hogy kiukadt neki a hasa, mert hogy a gyógyszer. Mondom neki, ide figyeljé, vannak szabályok, amiket be kell tartani. Tehát én 3 éven keresztül rettenetesen megőszültem a gyógyszertől, mert nem festettem a hajam, mert nem lehet kész. Ők szőkítették, dajaroltatek mindent. 3 év után kérdezte professzorasszonyom, hogy bántja, hogy ősz a haja? Hát, megszólnak, hogy igénytelen vagyok, ugye. Úgyhogy így azért egy kicsit bántott, de tudod, valamikor úgy el tudom engedni a fülem mellett, de na, azért néha úgy bele tudnak taposni az embernek a nőiességébe. Ez mondjuk a volt párom voltam úgy. 3 év után mondta professzorasszonyom, hogy jók az eredmények, mert mindent betartok, ugye? Megengedi, hogy 3-4 havonta ammóniamentesen fessen be a hajam, de csak a saját hajszínemre, ugye barnára.
És akkor ugye rengeteg a tiltott étel, amit nem ehetek, narancs, mandarin. Annyira savasak, hogy szétcsapják ugye a gyógyszert is. Hát van olyan beteg, aki ezt nem tartja be, és az nálunk torokgyulladás, szívizomelhalás, meg hogy kiukad neki a gyomra, tehát ez a 3 fő nagy tényezője van neki. Na és ez a lány ez nem tartotta be, kiukadt neki a gyomra, és ő professzorasszony tette ezért felelőssé. Most nem azt mondom, valamikor megkívánom a szalonnát, vagy valami. Vagy hurka. Vagy hogy ne csirkével csináljuk azt a töltött káposztát, hanem egy igazi disznóhússal. Tehát 1 vagy 2 napig, mint a lauzis kutya, úgy hányok. De én mindig meg szoktam mondani professzorasszonyomnak. Professzorasszony, bűnöztem? Mondtam. Jól esett. És akkor már nevet, hogy utána a hányás is jól esett? Az annyira nem esett jól. Jól van, mondja, legközelebb mivel fog bűnözni? Nem tudom, de úgyis meg fogja tudni, hogyha jövök. Nekem havi 1 bűnözés meg van engedve. Itt jön ki az, hogy az orvos-beteg közti bizalom. Igenis szükség van a gyógyszerre. Szükség van a kemóra is. Persze, árt, mert a rendes sejteket is előli, de hogyha betartod a szabályokat, akkor segít. Én meg is mondtam, hogy én az életemet kb. Rábízom, tehát nyugodt szívvel, mert tudom, hogy ő nekem rosszat nem tenne. Én nekem bármilyen betegségem kijött, ő mindig a legjobb orvosokhoz küldött. Agydaganatta a Csókai professzor úrhoz. Ismeritek? Hallottál róla tényleg? Hát, legjobb agysebész Magyarországon. Ja. Amúgy benne volt Schumachernek is a tímjébe. Tehát tudom, hogy oda, ahova ő engem küldött, én jó kezekbe leszek. Ha én felmegyek, akkor ugye azzal kezdik, hogy a kis vámpírkám, a nevű asszisztens így leszívja a vérem. Ha a vérkép jó, akkor megkaphatom a gyógyszert, ha nem, akkor mondják, hogy hopp, vagy dózisemelés, vagy hogyha olyan baj van, akkor benn is tartanak. Tehát nekem nincs olyan, hogy én vizsgálat nélkül eljöhetek. Nincs az Isten. Az összes nyirokcsomómat átnézi professzorasszonyom. 3 havonta szívultrahang, EKG, nyirokcsomó dopplet, tehát mindent. Tehát, és nagyon sok orvos van, aki ezt nem tartja be, és iszonyat pénzéhesek. Amikor a lábammal állt a baj, ott nekem keresztszalag leválás és porcleválás volt a bal térdemben, és ugye nekem így bukott ki ez az egész leukémia. Ott a doki közölte velem, hogy nincs semmi bajom, csak szimulálok. Belevágta a tűt a lábamba, de úgy, hogy beletört. Mert hogy ő azt akarta, hogy én majd így reflexből kinyújtom, aztán így rácseszett. Anyukám úgy törte be az ajtót szegényként konkrétan, mert kint csak a nagy sikítást lehetett hallani, ahogy így beletörte a csontom. Tehát konkrétan a csontomba vágta bele a tűt az orvos. És akkor mondta, hogy hopp, hát itt tényleg baj van, tényleg nem szimulál a kislány, és így nyújtotta a kezét, hogy akkor engem meg fog műteni. És mondtam anyukámnak, hogy nem merészeljen neki pénzt adni, vagy szilánkosra törösöm az orvosnak az összes ujját. Simán elfogadta volna a pénzt, így gondolkodás nélkül, úgyhogy konkrétan azóta nem tudok se futni, se biciklizni, se googolni, tehát így lenyomorította a bal lábamat konkrétan. Azt mondták, a mankót se teszem le soha. 9 hónap után önkényesen eldobtam. Jó, hát bicegve járok, kicsit ilyen durván nézek ki. Ez a Quasimodo style. De hát én mondtam, hogy nem, én nem fogok mankózni, ne nevettessenek ki. Nekem ott vannak a magas sarkúim. Nem vettem fel őket 4,5 évig. Ez nekem nagy törés volt, én U24-ben azokban szaladgáltam. Úgyhogy most sikerült egy olyat találnom, amiben stabilan tudok állni. Az kis bokacsizma. Hasább sarkú. És ez úgy megtart. De hát mondjuk én az ilyen egybetalpóakat, azokat így nem szeretem. Csótánytaposónak hívom őket, nekem az olyan visszataszító, nem nőies. Úgyhogy
most sikerült, ebben voltam fent itt Budapesten, és mondtam anyukámnak, hogy olyan jó, olyan nőiesnek érzem magam. Szegényként meg elsírta magát, mert hát ő az én számból így életem alatt most úszott ki körülbelül másodjára. Úgyhogy ez egy tök jó érzés volt. Hogyha én elmegyek fodrászhoz, vagy körmöshöz, és akkor van előtte ez a remek kis letargia, hogy tiszta csúnya vagyok, tiszta hulla vagyok, tiszta májfolt vagyok. És akkor elmegyek, és megcsinál, és ez a visszatértem. Na, tehát, hogy így nem találják meg az apró örömöket az életükben. Pedig ezek olyan jók. Nekem nincs szempillám, azt a barátnőm szokott nekem építeni havonta. Meg hát nagy ritkán kihúzom cica szemnek. De mondjuk már egy éve, hogy az se. Hát, ilyen kis barnás szemhéjpúdert szoktam tenni. Meg ilyen labelló. Mondjuk azt nem szeretem, mikor ilyen 20 kg vakolatot rákennek a fejükre. Szerintem az nem az igazi. Volt a sportkórházban egy szobatársam. Neki a mellét távolították el, a bal mellét. És nagyon nehezen élte meg, és olyan édes volt neki a párja, jött és hozott neki egy ilyen... hozott neki egy kivágott a felsőt. Neki nem volt akkor még szilikon betéve a cicéjében, nem volt még neki meg a korrekciós műtét. És mondta, hogy hát ő ezt fel nem veszi, hogy néz ki meg csúnya. És olyan édes volt neki a párja, és mondta, hogy de hát nekem te vagy az leggyönyörűbb az egész világon. Hát miért nem érted meg? Hát így is gyönyörű vagy. Ha mindkettőt leveszik, akkor is gyönyörű vagy. Ez olyan jó volt. Ezt tudod hallani. Aztán ő is felszabadult. Aztán amikor mentünk át masszázsra, akkor átjött velünk. És bikinibe jött át. Ez tök jó volt. De sok nő van, aki ezt így nem fogadja el, mert például, hát nekem is, hát én nekem porcelánbaba bőröm volt, most ugye májfoltos lett a gyógyszertől, ami úgy először azért fura volt. Aztán megszoktam, hogy kifoltosodtam, mint egy boci. Ez van. Úgyhogy most már így elfogadtam a kis foltocskákat, a kis anyajegyeket, mindent. Hát fel kell tudni szabadulni, de ahhoz jó ember kell. Én mindig azt mondom, hogy ez a párodtól függ, mert hogyha ő is úgy áll oda, hogy hát hogy nekem is, hogy én XS-esből XL-es méret lettem, és akkor ő azt mondja, hogy ő örül neki, hogy te így ez, hát akkor hát te is úgy állsz oda, hogy tudom, odaállsz el egy kis bodyban, vagy akármiben. És akkor így előtör belőled a bombázó. Vagy a vadmacska. Vagy éppen a kislány, ha éppen szeretnéd, hogy előtörjön belőled, akkor. De hát, hogyha olyan párod van, aki megaláz, hát akkor inkább elásnád magad a föld alá is. Csak úgy, hogy ruha van rajtad, és hogy takaró van rajtad, és azt érzed, hogy egy rakásszar vagy. De mióta kivágtam őt lassan 2 éve, azóta ez a... Hát ez a vadorzói nem jött elő, ez a vagáncsaj. Ami úgy fura. Ja, én nagyon zárkozott emberke voltam. Kinéztek, mert imádtam olvasni, tehát nekem nem a bulizás volt fontos.
Én rengeteget olvastam, meg mondjuk olvasok a mai napig. Meg soha nem hordtam miniszoknyát. Na, azóta nyáron miniszoknyába. Ja. Meg takartam a csípőmet. Mert hogy mindig mindenhol ezzel jönnek a stylistok. Hogy a széles csípőt igenis szégyelni kell. Nem. Azóta kihangsúlyozom. Imádom. Nagyon sokszor. Szóval jól esik, hogy hát, hogy vadidegenek flörtölnek velem. És mindig meg szokták nézni, és akkor szokták mondani, hogy hát olyan csípőd van, de így olyan, és akkor így mondom, hogy köszönöm, és elpirulok. Aj, de ez így jól esik, na, szóval, hogy így egyre jobban úgy jól esik. De hogy így, szóval, hogy ezek a hullámvölgyek, hogy úgy valamikor úgy belenézek a tükörbe egyik nap, és akkor úgy mondom, hogy na, most szuper, most tök jó. Aztán belenézek, hogy Jézusom, hogy nézel ki? Hát mit egy szörny? Bújj a föld alá, mert szétrobban a tükör, tehát vannak ezek a napjaim is. Bocsánat, sokat beszéltem. Én mindig azt mondom, hogy ezt nem ok nélkül, ezzel valami célja van. Isten, sors, bárhogy lehet nevezni, ki miben hisz. Meg én hiszek abban, hogy minden lélek oda születik le, ahova azt vállalta, hogy leszülessen. Tehát anyánál jobb anyát az egész univerzumban is szerintem, mint amilyen az én anyukám is. Meg hát nővérem, és imádom őket, mind a kettejüket, ölnék értük. Hát, apát meg valamiért őt kellett apának kapnom, ezen muszáj volt átmennem az életem első 9 évébe. Én haragszok is anyukámra, amikor elsírja magát. Mindig szoktam mondani neki, hogy nem bőgünk. Nem haltam meg. Itt vagyok, kész, nincs bőgés. Keménynek kell lenni. Kemények vagyunk. Minket egy ilyen nem győz le, mert vagyunk. Erősnek kell lenni az embernek, hát nehéz, hát valamikor én is sírok. Valamikor szoktam mondani, hogy hát miért? Hát nem drogoztam, nem buliztam, nem cigiztem, nem kávéztam, nem ment rajtam végig Tolna Baranya megye, csak komoly kapcsolatai voltak, hát akkor miért pont én? De hát olyankor jön arra az a válasz, hogy azért, mert ezt akarják ott fent. Bárki. Jóisten, sors, bárhogy lehet nevezni. Ki miben hisz, hogy ezt átéljem, hogy ettől is erősebb legyek. Lehet, hogy ez egy előző életből áthozott valami. Aki ebben hisz, én hiszek az ilyen karmikus feladatokban, de valamiért így rendelte a sors, hogy ezeken muszáj volt átmennem. Ha pedig úgy dönt a Jóisten, sors, hogy ennyi volt, hát akkor én félelem nélkül halok meg. Ez egy megoldandó feladat, amivel vagy megtanulsz együtt élni, vagy feladod. De a feladásokon én mindig azt szoktam gondolni, hogy nekem annak ellenére, hogy apa öngyilkos lett, hogy
Hát, hogy nem szabad. Tehát, hogy gyáva, aki feladja. Jó, abban a pillanatban, hogy megtedd azt, hogy felakasztod magad, hogy kilépsz a vonat elé. Hát ott nagyon tökösnek kell lenned, de ugyanakkor gyáva is vagy, mert hát nem mersz tovább élni. Mindig van valami. Bármi, akármi. Egy mosoly. Egy gesztus, egy gyere hozzám dolgozni, egy bármi. Szerintem soha nem szabad azt mondani, hogy nincs értelme. Hány óra? 8. Jézusom, mennyit beszéltem. Ó, bocsánat. Be tudjuk ezt most itt fejezni? Nekem lassan gyógyszeridőm lesz. Ja, jó, köszönöm. Bocsánat. Csak ezt leszedhetem? És mit csináljak, hogy nyomjam meg? Csak ennyi? Jó. Köszönöm szépen. Jó, ezt nem hagyjam itt.